Köszönöm minden kedves hallgatót és nézőt, ez itt a 7. és én Szabó József vagyok. Mai vendégünk Pintér Károly, a Pázmány Péter Egyetem docense, amerikanista. Jó napot kívánok! Jó napot kívánok, köszönöm a meghívást! Kezdjünk egy aktuális témával. A mai napon, illetve talán még a tegnapi napon látott hírt az értesülés, miszerint Amerikában az orosz állami televíziókat fogják szankcionálni, amiatt, mert tartanak attól, hogy befolyásolnak az amerikai választásokat. Ez a hír nem először jön föl, hogy az oroszok megpróbálják befolyásolni az amerikai választásokat. Mit lehet igazából tudni? Tudná Oroszország valahogy befolyásolni az amerikai választásokat? Ha megenged, egy picit visszább lépnék a kérdéssel. Őszintén szóval én nem olvastam ezt a hírt, tehát nem tudom pontosan mit értenek az alatt, hogy az orosz állami televíziókat szankcionálni Amerikában. Hát nem hiszem, hogy azok foghatók lennének bárhol Amerikában, szóval itt a szankcionálás miben léteznek, nem teljesen világos, hogy esetleg az internet elérésüket korlátoznak valahogy, ezt de nem tudom, de hát amúgy sem hiszem, hogy az átlag amerikák sűrűn néznek orosz nyelvű, vagy akár angol nyelvű orosz televíziós adásokat, szóval szerintem ennek maximum jelképes jelentősége lehet. A fontosabb kérdés, tehát, hogy az oroszok mennyire képesek az amerikai választásokat befolyásolni, szerintem kevéssé, hogyha őszinte lehetek, bár ezt erre konkrét bizonyítékom, vagy nem tudom én, olyan hivatkozási alapom, amivel ezt a megérzésemet alá tudnám támasztani, igazából nincsen. Én abból a feltevésből indulok ki, hogy itt mégiscsak arról van szó, hogy ugye most már jóval 300 millió fölötti lakosságú ország, amelynek azért feltehetően mármint a felnőtt lakosságának több mint a fele el fog menni szavazni. Tehát egy ekkora mennyiségű szavazó véleményét vagy párt preferenciáit jelentékeny mértékben befolyásolni külföldről. Én azt gondolom, hogy ez egy olyan célzott, összehangolt, nagyon jól finanszírozott és nagyon ügyes kampányt feltételezne, amit én őszintén szólva az orosz médiumokról, vagy akár az orosz titkosszolgálatokról nem nagyon feltételezek. Az nem kizárt, hogy egy billegő államban adott esetben mondjuk bizonyos, nem tudom én, álhírek terjesztésével, vagy a nekik ellenszenves jelölt dehonestálásával, valami fajta kitalált botrány, vagy összeesküvés elmélet terjesztésével ne érhetnének el valami fajta korlátozott hatást, de abban én erősen kételkedem, hogy ez lenne az, ami eldönti a 2024-es választások kimenetelét. Egyébként szarkasztikusan a Russia Today azt írta ki, hogy 3 dolog biztos az életben, a halál, az adók és hogy az RT befolyásolja az amerikai választásokat. Egy kicsit, ahogy mondtam, ugye ez egy szarkasztikus megjegyzés, egy kicsit beszélhetünk inkább arról, hogy ez inkább egy kampányfogás része? Mármint kinek a részéről? Hát ugye általában mondjuk 2016-ban ugye a demokraták mondták azt, hogy az oroszok Trump javára próbálja befolyásolni a választást. Igen. Utólag ugye találtak, mármint az amerikai szolgálatok ugye kimutatták annak egyértelmű instanciáit, hogy az oroszok igenis igyekeztek az amerikai belpolitikában Hillary Clinton ellen és Trump javára dolgozni. Elsősorban ugye ezekkel a úgynevezett internetes gyárakkal, ugye, amelyeknek a létezéséről most már tudunk, tehát, hogy ugye Oroszországban léteznek ilyen szószoros értelemben üzemek, ahol több ezer névtelen, nem tudom minek nevezzem őket, internetes médiamunkás, ugye különböző hamis social media identitásokon keresztül terjeszt mindenféle marhaságot arról, hogy melyik politikus mit csinál. De hát ugye ez valahol úgy az egész közösségi média zajnak csak egy bizonyos része. Elég sok marhaság kering a közösségi médiában orosz média munkások nélkül is, tehát hogy ők nyilvánvalóan rátesznek erre jó pár lapáttal, de nem azért kizárólag őket ezért felelősíteni nem lehet. Nekem a 16-os választás utáni demokrata, nem is tudom minek nevezzem, rácsavarodás az orosz
az orosz befolyás döntő mi voltára, inkább azt sugallta, hogy borzasztóan nehezen tudták azt a tényt megemészteni, hogy az általuk feltehetően biztosra vett Hillary Clinton győzelem nem valósult meg. Tehát kellett egy magyarázat, kellett egy könnyen kipécézhető, bizonyos értelemben bűnbak. Tehát az, hogy ha az oroszok nem lettek volna, és nem csinálták volna ezt a bizonyos média titkos és nyilván rossz szándékú médiakampányt, akkor bezzeg Hillary Clinton nyert volna. Erre semmilyen bizonyítékunk nincsen, és ugye volt az igen hosszantartó vizsgálóbizottság, amelyik szintén nem tudott ilyesmit felmutatni, mint ahogy az sem, hogy valamilyen módon ez az orosz beavatkozás vagy befolyásolási törekvés a Trump kampánnyal együttműködésben zajlott volna. Még egy utolsó kérdésem lesz Oroszországgal kapcsolatban, aztán teljesen rákanyarodunk az amerikai kampányra, de egyébként Putyin is megszólalt az üggyel kapcsolatban, és azt nyilatkozta, hogy Biden azt ajánlotta minden támogatójának, hogy Harrist támogassák, úgyhogy Oroszország is ezt fogja csinálni, Harrist fogja támogatni, és ezek mellett hozzárakta azt, hogy másodszor Harris olyan kifejezően is ragályosan nevet, ha jól érzi magát, és Trump több szankciót vezetett be Oroszországgal szemben, mint az előtte lévő elnökök bármelyike. Így hát, ha Harris jól érzi magát, akkor hát, ha nem fog ilyen szankciókat bevezetni. Mit lehet elmondani alapvetően? Milyen volt akár a Trump éra alatt a kapcsolat Oroszországgal, illetve ez mennyire változott meg Biden idejében? A Trump éra alatti Oroszország politikában nekem mindig feltűnt egy sajátos ellentmondás, hogy maga Trump feltűnően kerülte Oroszország és közvetlenül Putyin kritikáját. Sőt, én a 4 év alatt nem is nagyon tudnék ilyet felidézni, amikor ő nyilvánosság előtt támadta volna, vagy élesen kritizálta volna Oroszországot, ami főleg azért volt nagyon feltűnő, mert közben ugye a Kína ellenesség az a Trump kampány, és aztán a Trump kormányzat egyik legmarkánsabb külpolitikai vezérfonala volt. Tehát, hogy én azt láttam, hogy valamiért, és erre nem tudok magának észszerű magyarázatot adni, ez csak egy megfigyelés, ami akkor is szemet szúrt, és azóta is egy ilyen nyitott kérdésként, hogy mondjam, hordozom magammal, hogy Trump valamiért a Kína ellenességet nem terjesztette ki Oroszországra. Ugyanakkor viszont a hivatalos amerikai külpolitikai vonal, tehát az, amit az amerikai külügyminisztérium, az amerikai diplomácia vitt, az viszont többé-kevésbé folyamatosan képviselt egy olyan Oroszországgal szemben kritikus és Oroszországot potenciális ugye, politikai és katonai riválisként kezelő vonalat, ami az elnök retorikájából feltűnően hiányzott. Tehát nekem volt egy olyan privát érzésem, hogy míg Donald Trumpnak inkább imponál, mint ahogy ugye az többször is megfigyeltük Trumpnál, hogy ő szereti a keménykezű, határozott, hogy nem mondjam, tökös politikusokat, akár Orbán Viktort is említhetném példaként. Tehát, hogy neki mintha inkább imponált volna Putyin figurája, de Donald Trump nem volt igazából, hogy mondjam, egy nagyon hatékony elnök abban az értelemben, hogy szerintem bizonyos külpolitikai tehát a külpolitika mindennapi ügyei szerintem az ő látómezein kívül estek, nem is érdekelte, nem is rendelkezett talán azzal a felkészültséggel, tudással, tájékozottsággal, hogy ezeket az ügyeket közelről követte volna. Tehát én úgy érzem, hogy a Trump adminisztráción volt egy ilyen belső ellentmondás. Bidennél kevésbé, mert a demokrata párt már ugye pláne a 16-os orosz beavatkozás, meg az ezzel kapcsolatos vizsgáló bizottsági dolgok óta sokkal élesebben orosz ellenes hangot ütött meg. Aztán ugye természetesen jött Oroszország inváziója Ukrajna ellen, ami meg aztán ezt az eleve orosz ellenes beállítódást ugye még élesebben kidomborította, hiszen innentől kezdve már volt egy ország, akit konkrétan katonailag és anyagilag támogatni lehetett Oroszországgal szemben. Úgyhogy, ha innen nézem, akkor én nem tartom indokoltnak azt az állítást, hogy a Trump kormányzat lett volna élesebben orosz ellenes, én a fordítottját érzékeltem az elmúlt 8 évben.
Most egy kicsit forduljunk rá a demokrata kampányra. Amikor megtörtént a demokrata konvenció is, hivatalosan is Kamala Harris lett az elnök jelölt, akkor hát elterjedt az a szóbeszéd, meg talán a konvenciót is említették, hogy ez az örömkampánya lesz, ez a Joy, ahogy angolul mondják, az örömkampánya lesz. Mit látunk ebből? Szóval, hogy milyen a demokrata kampány? Hát szerintem az öröm az elsősorban abból fakad, hogy sikerült megszabadulni Joe Biden-től. Ezt tudom, hogy egy kicsit cinikus megállapítás, de én azt hiszem, hogy fele akkora nem lenne a lelkesedés Kamala Harris, mint elnökjelölt iránt, ha ezt nem előzte volna meg az a meglehetősen depresszív élmény, hogy egyfajta ilyen alvajáró módjára gyalogolnak bele a demokraták egy súlyosnak ígérkező választási vereségbe. Akárhogy is próbálta a Biden körüli agytöröztest szépíteni, az az első elnökjelölti vita az egy katasztrófa volt. És egyébként ilyen katasztrofális szereplésre én biztos, hogy nem emlékszem az amerikai elnöki kampányok történetéből. Én még egy olyan érdekes, teljesen igazolhatatlan összeesküvés elméletet is hallottam, hogy esetleg maga a Biden kampány találta volna ezt ki azért, hogy kiderüljön, hogy Biden valójában mennyire rossz állapotban van. Ha ez igaz, akkor ez egy nagyon, nagyon dörzsölt húzás lenne, mert ugye hivatalosan a Biden kampány természetesen próbálta ennek a katasztrofális szereplésnek a súlyát hát elkenni, meg cáfolni, meg ugye utána akkor rögtön 2 nap múlva kiküldték valami nyilvános szereplés, hogy nézd, már nincs is annyira rosszul. De tehát valami ezt az összeesküvés elméletet alátámaszthatja, nevezetesen az, hogy ilyen korán a 2 elnökjelölt sosem szokott vitatkozni. Tehát az igazi elnökjelölti viták azok ilyenkor, szeptemberben, októberben szoktak lezajlani. Tehát nem volt arra semmi különös indok, hogy ők már júniusban, 3 hónappal korábban még a demokrata és a republikánus nagygyűlések, tehát a hivatalos, ugye azok a hivatalos grémiumok előtt, amelyek tulajdonképpen a 2 párt elnökjelöltjét fölkenik erre a pozícióra, tehát hogy már azelőtt leüljenek egymással vitázni. Oké, nem volt más jelölt, egyik oldalon sem, lezajlottak az előválasztások, tehát ezzel lehet indokolni, de utólag én semmilyen racionális magyarázatot nem látok arra, hogy miért gyalogoltatták bele Joe Bident ebbe a katasztrófába, ha csak tényleg nem azért, mert volt egy olyan hátsó gondolat akár a demokrata csapat fejében is, hogy hát szegény öreg úrral neki menni a választásnak nagyon, nagyon kockázatos. Ha viszont itt országvilág szeme láttára lejáratja magát, akkor még nem késő egy ilyen mondjuk úgy becsúszó szereléssel helyére valaki mást állítani. Végül is ez megtörtént, ugye a párt elitjének a nagyjából egységes nyomás alatt végül is Biden megtört és visszalépett, és szerintem ez paradox módon adott a Harrisnek egy olyan felhajtó erőt, ami alapból neki nem lett volna meg. Tehát, hogyha most lezajlott volt, tehát mondjuk, ha Biden eleve nem jelölteti magát, lezajlik egy normális előválasztási rendszer, vagy előválasztási kör, eleve nem biztos, hogy Harris jön ki győztesen, egy éles versenyben 5-6-7-8 jelölt közül, ki tudja, mi lett volna a végeredmény, egyszer. Másodszor, még ha ő győz is, egyáltalán nem biztos, hogy ekkora lelkesedés fogadta. Itt volt szerintem a demokrata szavazók nagy többsége részéről egy ilyen óriási fellélegzés, hogy akkor mégse szegény öreg Joe Bidennel fogunk így gyakorlatilag a halálba menetelni. Van egy jelöltünk, akivel még labdába is rúghatunk, aki fiatal, aki tudja, mit beszél, aki emlékszik arra, mit csinált a múlt héten, stb. Tehát én azt gondolom, hogy Harris relatíve nagyon fölértékelte az előző pár hónap, ami a Joe Biden kampányban történt. Ha viszont ez így van, akkor ez minek köszönhető, hogy eddig csak egyszer ült le a médiával beszélgetni Kamala Harris? Az már egy másik dolog, hogy szerintem a Kamala Harris kampány úgy tűnik, hogy egy nagyon érdekes stratégiát választott, legalábbis ezt nem tudom, ezt csak így a megfigyelőként mondom. Nekem úgy tűnik, mintha kicsit arra gyúrnának, mint amit másképpen, de én látok egy hasonló megközelítést, mint 4 éve a Bidennél,
aki ugye híres volt erre a bizonyos úgynevezett alaksori kampányról, ugye, hogy otthon ül az alaksorban, mert hogy Covid-járvány van, és nem megy kampányolni, nem szerepel a médiában. Így ugye tulajdonképpen minimalizálta annak esélyét, hogy valami olyasmit mondjon, nyilvános szereplése során, ami rá visszaüt. Hát ugye Biden legendásan híres volt már szellemi hanyatlása előtt is a nyelvbotlásairól, meg az elszólásairól. Tehát bizonyos értelemben minél kevesebbet beszélt, az annál jobb volt a Biden kampánynak. Tehát tulajdonképpen hagyták, hogy Trump saját magát, hogy mondjam, járossa le bizonyos értelemben, amúgy is ott volt a Covid, meg ezzel kapcsolatos összes nehézség. Tehát minél kevesebbet szerepelt Biden, annál jobb volt relatíve a Biden kampánynak. Én úgy veszem észre, mintha lenne egy némileg hasonló stratégia itt is, hogy Harris szándékoltan keveset nyilatkozik, keveset exponálja magát olyan szituációkban, ahol a média kellemetlen kérdéseket tehet fel neki. Ezáltal kevés táplálékot ad a sajtónak arra, hogy őt ilyen-olyan ellentmondásos fényben mutassák fel. Tehát egy általam nagyon kedvelt publicista fogalmazta, hogyha egy minimalista kampányt csinál a Harris csapat, és egyelőre ez úgy tűnik, hogy működik. Persze nem biztos, hogy ez a következő 2 hónapra elég lesz, meg hát ugye mégiscsak lesz, hát ha lesz legalább egy vitáról ugye jelen pillanatban szó van, ami elől hát ugye úgymond nem lehet elbújni, tehát nem biztos, hogy ez a minimalizmus elég lesz a választás megnyerésére, de úgy tűnik, mintha igazából arra törekednének, hogy Harrisnek kevés lehetősége legyen a hibára, ha fogalmazhatok így. A Trump kampányban mit, ha ennek az ellenkezőjét látnánk egy kicsit? Ugye amikor ő először akkor indult el nagyon a Trump kampány, amikor talán lehet azt mondani, hogy akkor volt csúcson, amikor meglőtték Donald Trumpot, akkor ott egy kicsit ki is lőttek a számai, akkor még ugye Joe Biden volt az ellenjelölt, és amikor Kamalát bejelentették és Joe Biden visszalépett, akkor egyértelműen, mintha megakadt volna a republikánus kampány. Most nekem egy kicsit az az érzésem van, főleg amiután Kamala interjút adott, hogy kezd megint visszatérni az élete a republikánus kampányba. Mi ezzel szemben a valóság? Tényleg arról beszéltünk, hogy Trumpék újra visszajöttek a játékba? Megint csak egy New York Times publicistára hivatkozom, aki azt mondta, hogy mostanra a kampány normálissá vált. Ez egy ilyen érdekes megfogalmazás. Ugye ez alatt azt értette, hogy ami eddig történt, az ugye nagyon abnormális volt. Egyrészt ugye maga a Biden körüli viharok, meg ez a több hetes vívódás azon, hogy akkor az egyébként előválasztásokon hivatalosan is elnökjelölté nyilvánított jelölt lemond-e és betól-e valakit maga helyett. Ehhez képest mostanra, szeptemberre valóban van ugye 2 teljesen egyértelműen kijelölt és megválasztott jelölt, és tulajdonképpen igen, tehát most már nem arról folyik a vita, vagy a közéleti eszmecsere, hogy ezek közül az egyik alkalmas, a másik meg nem. Illetve hát nyilván mind a ketten azt mondják a másikra, hogy nem alkalmas, de ez már a normál politikai kampányolás része, de mondjuk egyikükről sem feltételezik, hogy nem tudom én szellemi képességeinek annyira ne lenne birtokában, hogy képtelen lenne ellátni a hivatalt. Szóval ilyen értelemben szerintem a kampány valóban egy nagyon viharos nyár után, most őszre beállt egy többé-kevésbé, bár ezt óvatosan merem mondani, kiszámíthatónak mondható állapotba. Ami érdekes így visszatekintve, hogy a Trump merénylet voltaképpen mennyire keveset nyomott alatban. Hát azért gondoljunk bele, hogy azért utoljára, mikor sebzett meg ugye amerikai elnököt, vagy elnökjelöltet egy merénylő, hát én utoljára 1981-re emlékszem, ugye, amikor Ronald Reagant lőtte meg, akkor már elnökként, megválasztott elnökként, a Hinckley nevezetű őrült. Tehát, hogy ez azért egy olyan pillanat volt, ami más időkben, vagy nem is tudom, hogy mondjam, más körülmények között akár eldönthet egy elnökválasztást. Ehhez képest úgy tűnik, hogy ahogy ön is említette, volt utána nyilván egy teljesen várható és kiszámítható szimpátia növekedés Trump irányában. Majd ugye erre 1-2 napra jött a republikánus nagygyűlés, ami ugye egyfajta szinte ilyen diadalittas hangulatban telt, hogy hát
megállíthatatlanok vagyunk, de ennek a hatása elég hamar lecsengett. Ha úgy tetszik, akkor a Biden körüli viharok ügyesen elszívták, nem ügyesen, mert ez úgy néz ki, hogy előre kitervelt lett volna, de szóval úgy alakultak a dolgok, hogy kicsit elszívták a figyelmet Trumptól és a Trump kampánytól, úgyhogy most szerintem valóban egy új meccs kezdődik, ha úgy tetszik ebben az utolsó 2 hónapban. És akkor beszéljünk erről az új meccsről. Az X-en, illetve több közösségi oldalon lehetett olyan képeket látni az elmúlt napokban, hogy Tim Walznak a családja Trumpos pólóba rak ki fotókat, hogy ők Trumpot támogatják. Melyik családja, vagy milyen családja? Egy fokkal távolabbi családja, szóval nem közvetlenül ez nem mindegy, a feleség és a gyermekei, hanem egy fokkal távolabbi családja. És ezzel szemben pedig látjuk azt, hogy folyamatosan jelentik be, hát nem folyamatosan, de több republikánus politikus is, vagy régi nagy politikus is bejelenti, hogy ő most Kamala Harrisre fog szavazni. Most utoljára Liz Cheney jelentette be ezt, ha jól tudom. Mennyire megszokott az, hogy ilyen szinten átszavaznak a másik oldalra régi, megszokott politikusok? Szerintem a kérdés két felét válasszuk ketté, mert az, hogy most Tim Walznak valami fajta távolabbi rokonai Trump szimpatizánsok, ebben szerintem semmi rendkívül nincsen. Hát az ember nem felelős a saját családtagjaiért, pláne nem azok politikai szimpátiájáért. Azon meglepődtem volna, ha a felesége meg a gyerekei mutatkoznak Trumpolóban, de ha itt olyan távolabbi rokonságról van szó, aki esetleg ugye az ő szülő államából, Nebraskából származik, hát Nebraska egy híresen republikánus szimpátiájú állam, jóval többen szavaz. Tehát azt például már most meg lehet mondani, hogy Nebraskában Trump fog nyerni, ha esik, ha fúj. Tehát, hogy egy túlnyomó részt mezőgazdasági, inkább vidékies jellegű, kevés nagyvárossal rendelkező államban a többség republikánus, abban szerintem semmi furcsaság nincsen. Ami a másik oldalt illeti, azt, hogy vannak úgymond renegált republikánusok, akik azt mondják, hogy inkább Harrisre szavaznak, ez sem egy nagyon új dolog, de ez egyértelműen egy Trump által keltett jelenség. Tehát a hagyományos amerikai tehát a hagyományos amerikai elnökválasztási, hát hogy mondjam, forgatókönyvek mindig úgy néztek ki, hogy lezajlott az az előválasztás, valakit fölkendek, mint a párt hivatalos jelöltjét, és onnantól kezdve az egy íratlan, de kőkemény szabály volt, hogy mindenkinek be kellett állnia a győztes mögé. Akár szimpatikus volt neki, akár nem, akár vérremenő harcot vívtak egymással az előválasztás alatt, ki kellett állni, és azt kellett mondani, hogy én őt támogatom. Ennek a klasszikus példája a 2008-as demokrata előválasztás, amikor a Hillary Clinton meg a Barack Obama ugye több hónapig gyomrozta egymást, ha fogalmazhatunk így, tehát tényleg kőkemény, tehát az általam személyesen megfigyelt pár évtizedben ez volt a legkeményebb előválasztás, a leghosszabban tartó előválasztási küzdelem, hiszen júniusban dől csak el véglegesen, hogy Barack Obama lesz a jelölt, és nem Hillary Clinton. Ennek ellenére 2 hónappal később Hillary Clinton kiállt, és széles mosollyal közölte, hogy természetesen Barack Obama a legalkalmasabb elnökjelöltje a demokrata pártnak. Nyilván nem ezt gondolta, de kötelező volt számára ezt mondani. Donald Trump ezt megváltoztatta, mert ő ugye, hát ha úgy tetszik, ő bizonyos értelemben, hát nem bizonyos értelemben, minden értelemben ő egy kívülről jött ember, aki nem is volt a republikánus pártnak még tagja sem, de pláne nem funkcionáriusa, vagy valami fajta vezető személyisége, és 15-16-ban még nagyon sok republikánust, aztán ahogy egyre sikeresebb lett és egyre népszerűbb lett, úgy hát egyre fogyó mértékben, de azért nem elhanyagolható mértékben a párt régi vágású, mondjuk úgy, hogy hagyományos konzervatív politikusait a mai napig nagyon zavarja a Trump jelenség. A többség inkább behúzza a nyakát, és megpróbál ennek ha van neki Trump ellenes véleménye, akkor nem hangot adni, hiszen azt látja, hogy a szavazók körében viszont Trump marha népszerű, tehát ha ő választott tisztségviselő, akár állami, akár szövetségi, akkor nyilván nem akar maga ellen dolgozni, és nem fog Trump ellenes hangot megütni, de vannak néhányan, akik felmerik vállalni. Ugye, hát az egyik leghíresebb ilyen ember az ugye Mitt Romney, a Utah állami szenátor, egykori 2012-es republikánus elnökjelölt, aki soha nem csinált titkot abból, hogy ő nem támogatja Trumpot, mint republikánus politikust, vagy az ön által említett Liz Cheney, ugye,
aki azon kevesek egyike volt, aki megszavazta Trumpnak az elítélését, ugye a 2021-es második impeachment, vagyis hát alkotmányos felelősségre vonás során. Ezek az emberek nyilvánosan vállalták a Trump ellenességüket, de ezzel bizonyos értelemben száműzöttek lettek a jelenlegi republikánus pártban. Tehát ők nem népszerű politikus. Mitt Romney Utahban az, de valahol azért árulkodik a republikánus párt mai állapotára az, hogy ő sem jelölteti magát újra szenátornak. Pedig szerintem megválasztanák, de úgy tűnik, hogy ő maga is úgy érzi, hogy ez már nem az a republikánus párt, amelyben én úgymond jól érzem magam. Tehát én ezzel magyarázom ma ezeket a republikánus átszavazókat, vagy kiszavazókat, de hogy ez mennyiben befolyásolja a választások kimenetelét, ez egy nagyon jó kérdés. Természetesen, ha van pár ezer, nem tudom én, olyan republikánus, aki adott esetben nem Trumpot választja a billegő államokban, akkor már lehet szerepe egyfajta ilyen. Ugye ezeket úgy hívják, hogy never Trumper, tehát a soha Trumpot, így hívják őket a republikánus párton belül. Most pedig akkor térjünk rá magára szeptember 10-ére, mert hivatalosan akkor lenne az első elnökjelölti vita. Mit várhatunk ettől, és most hol tart az egyezkedés? Mert itt már mindenről volt szó, hogy vegyék el a mikrofont, vagy némítsák el a mikrofont, amikor nem ő beszél, legyen-e asztal, vagy állva legyen. Szóval hol tartunk most, és miért fontos ez egyáltalán? Hát megmondom őszintén, én elvesztettem a vonalat, tehát próbáltam egy ideig követni ezt a vitát, hogy akkor legyen, ne legyen, melyik csatornán legyen, hogyan legyen. Azt egy idő után úgy döntöttem, hogy nem foglalkozom én ezekkel, van ennél jobb dolgom is, majd eldöntik, kitalálják, aztán vagy lesz vita, vagy nem lesz vita. Egyébként egy vita szerintem biztos, hogy lesz, mert egyik kampány sem akarja kitenni magát annak a kritikának, hogy nem mert kiállni. Tehát ez azért rossz fényt vetne úgy Trumpra, mint Harrisre, hogy nem merte fölvállalni. Ugye Harris amúgy is, ahogy beszéltünk már erről, minimalizálja a média szerepléseit, mármint az olyan média szerepléseit, ahol kérdéseket is kap. Tehát neki szerintem nem érdeke, hogy úgymond elkerülje a vitát. Amúgy is a saját kampányeseményein állandóan azzal jön, hogy hát ő ugye ügyész volt, tehát ő majd jól számon kéri Donald Trumpon ezt, azt meg amazt. Tehát neki ebből a szempontból lenne érdeke a vita. Trump meg amúgy ugye ő úgy állítja be magát, mint aki nagyon élvezi az ilyen vitás helyzeteket. Amit én el is tudok képzelni, csak hát ugye Trump híres arról, hogy nem arra válaszol, meg nem azokról beszél általában, amit ő kérdésként kap. Tehát őnála a legnagyobb kockázat minden ilyen vitában az, hogy elsül a szája, és mond valami olyat, ami nem biztos, hogy jót tesz az ő esélyeinek, vagy az ő megítélésének. Igen, egyébként nagyon érdekes Trumpnak a vitakészsége, mert Hillary Clintonnál például nagyon működött, hogy úgy tűnt, hogy ott nagyon elemében van, de Joe Biden szemben meg egyszerűen semmi nem működött, szóval látszott rajta, hogy nem igazán találja azt, hogy lehetne fogást találni rajta, vagy inkább az látszott, hogy lehet, hogy a csúnyán fogalmazni. Melyik vitáról beszélt? A 20-asról? Már a mostani az igen. más volt egy kicsit. Szóval, hogy még egy kicsit egy fokig itt maradva, azért úgy tűnik, mintha nem lehetne eldönteni most a felmérések alapján, hogy ki lenne az elnök. Én szándékosan ma reggel megpróbáltam így végigbönkészni az internetet, hogy milyen felmérések vannak, mik a legaktuálisabb, és egyértelműen az jött ki, hogy igazából fejfej mellett vannak. Most egy pár százalék ide vagy oda, de fejfej mellett vannak. Egy ilyen vita, az segíthetne az egyik jelöltnek? Vagy igazából én beszélgettem olyan elemzővel, aki azt mondta, hogy igazából annyira nem befolyásolják az ilyen viták a végső eredményt, de most lehet, hogy számítani fog? A sok éves tapasztalat az, hogy az elnökjelölti viták nagyot nem mozdítanak a két elnök népszerűségén. Tehát a hagyományos tapasztalat, vagy a sok éves átlag, hogyha fogalmazhatok így, azt mutatja, hogy nem szoktak perdöntőek lenni ezek az elnökjelölti viták. Ugye, aki már eleve elkötelezett az egyik vagy másik jelölt iránt, az a legtöbbször is a saját jelöltjét látta jobbnak, meggyőzőbbnek. Imádom ezeket biztos maga is látott ilyen YouTube-os videókat, hogy XY
porrázúzta, tönkretette, szétverte, tehát imádom ezeket a túlzó fogokat, amikor nagyjából annyi történt, hogy hát mondott valamit a másiknak, semmi különös. Nyilván ez a saját közönségnek mindig jól hangzik. Tehát a már eleve elkötelezetteket nem befolyásolja a vita maximum a független, el nem kötelezett, bizonytalan szavazóknál számíthat, ha egyáltalán megnézik, mert ugye azért arra sincs semmi garancia, ezeket a vitákat feltétlenül azok nézik, akiket az egyes kampányok szeretnének ezzel megcélozni. De azért hozzátenném rögtön, hogy ezt az általános bölcsességet árnyalja az, hogy láttuk a júniusi vita eredményét, Joe Biden kiszállt az elnökjelölti kampányból, tehát azért léteznek olyan viták, ahol mégiscsak az egyik jelölt nagyon jól vagy nagyon rosszul tud szerepelni. Nem tudom, hogy ez a vita ilyen lesz-e, ha tippelnem kéne, valószínűleg inkább nem, mert szerintem mind a két csapat nagyon jól fel fogja készíteni a saját jelöltjét. Hozzáteszem, hogy én a júniusi, tehát az idei júniusi vitában a Trump szereplését messze a legjobbnak tartom az összes eddigi elnökjelölti vitája közül. Tőle szokatlanul fegyelmezett volt, viszonylag kevesebbet delirált, vagy bocsánat, nem tudom, tehát amikor a Trump ugye elindul így a maga által kitalált irányba, és aztán onnan őt nem lehet eltéríteni. Tehát láthatóan sokat tréningelt az ő kampánycsapata arra, hogy fegyelmezetten, ne beszéljen bele a másik szavába, ne elsősorban azzal foglalkozzon, hogy a másikat támadja. Tehát az egyébként is hát nyilván rettentő gyengén szereplő Biden mellett egy összeszedett, méltóságteljes, úgymond államférfiú benyomását tudta kelteni. Nem tudom, hogy Harrisnél is ez lesz a stratégia. Lehet, hogy Harrisszel szemben ismét az agresszívebb Trumpot fogjuk majd látni, mert lehet, hogy úgy ítélik meg, hogy ez a sikeresebb stratégia vagy megközelítés, hát ez majd kiderül. Beszéljünk egy kicsit az alelnökökről, mivel nagyon érdekes mozdulat a mostani választásnak a két alelnök jelölt. Ugye Tim Walz és J.D. Vance, ugye az egyik a demokrata, másik a republikánus, és én amiket így olvastam az amerikai sajtóban, azért nagyon sokan megkérdőjelezik Trumpnak a döntését, hogy miért J.D. Vance-t teszi meg alelnök jelöltjének. Ön szerint miért így alakult ki a dolog? Ez lenne az első kérdésem. Másrészt az, hogy kiderülhet-e, hogy rossz döntés volt? Szóval, hogy ha ugye még J.D. Vance akkor lett alelnökjelölt, amikor úgy nézett ki, hogy Kamala Harris lesz a másik alelnökjelölt, most ugye ő az elnök, úgyhogy egy teljesen más figurával kell majd kiállni. Ha ott lesz vita a két alelnök között, akkor ott egy vitára. Mennyire sülhet ez el visszásan? Hát legelőször is azt mondanám, hogy sosem fogjuk megtudni, mert hogy azt így kimutat, bármi is lesz a végeredmény. Nyilván hát ha Trump nyer, akkor J.D. Vance zseniális választás volt, vagy legalábbis akkor a győzelem utólag mindent igazol. Ha Trump veszít, szerintem élő ember nem lesz, aki megmondja, hogy ebben mekkora szerepe volt az alelnök jelölt személyének. Erről maximum feltevéseket, meg hogy mondjam, utólagos ilyen elemzéseket lehet megfogalmazni, tehát ezeknek a megbízhatóságát mindig érdemes fenntartásokkal fogadni. Én azt gondoltam, akkor, amikor J.D. Vance nevét nyilvánosságra hozták, hogy ő egy jó választás, én személy szerint ő rá tippeltem előzetesen, nem tartották őt a legesélyesebbnek. Én azt gondoltam, hogy bizonyos szempontból, főleg, hogyha azt nézzük, hogy továbbra is az a legelterjedtebb bölcsesség, hogy a választás a középnyugati billegő államokban dőlhet el. Ugye itt Pennsylvániáról, Michiganről és Wisconsinről beszélünk, ez nagyon szoros állam volt 20-ban is, 16-ban is. 16-ban Trump ezeket megnyerte, 20-ban ezeket elveszítette, de mindkét alkalommal rettentő szorosan, tehát ilyen néhány tízezer szavazaton múlott mind a két választás. Ugye J.D. Vance Ohiói, tehát nem pont ezekből az államok valamelyikéből jön, de ugye Ohio az Pennsylvániától vagy nyugatra és Michigantől keletre, tehát ugyanaz a régió, és ugye J.D. Vance-ről annyit kell tudni, ezt azoknak mondom, akik nem az amerikai politikával kelnek, vagy fekszenek nap mint nap, hogy ő egy nagyon érdekes, ilyen klasszikus amerikai, úgy hívják ezt angolul, hogy self-made man, tehát ugye aki saját erejéből küzdötte fel magát, tehát ő egy nagyon szegény, hátrányos helyzetű ohiói munkáscsaládból jött, az anyja házasságon kívül szülte őt, drogos volt, mármint az édesanyja, nem ő,
a nagymamája nevelte, tehát ebből a háttérből sikerült magát felküzdenie először a Yale Egyetem jogi karáig, ami ugye Amerika egyik legjobb jogi egyeteme, tehát az már magában egy hatalmas fegyvertény, és aztán utána pedig az Ohiói szenátorságig. Tehát ez egy olyan sztori, amit főleg a republikánusok nagyon szeretnek, ez a fajta, hogy mondjam, a Münchhausenként a saját hajánál fogva valaki fölküzdi magát a szegénységből, a nyomorból, a kilátástalanságból, a jómódig és az elismerésig. Tehát ilyen szempontból szerintem J.D. Vance egy jó figura arra, hogy megszólítsa azokat a túlnyomó részt munkásosztálybeli, kékgalléros, ugye úgy is szokták mondani, hogy college-ot nem végzett, tehát felsőoktatásban sosem járt választókat, akiknek Trump nagy valószínűséggel a 2016-os győzelmét köszönheti. Tehát ez a fehér munkásosztálybeli szavazók azért több közöset találhatnak maguk és J.D. Vance között, mint mondjuk maguk és Donald Trump között. Ugye tényleg az a vicces, hogy az egyszerű nép bajnok az ugye pont nem az egyszerű nép sorából jött, hiszen Trumpról köztudott, hogy egy milliómos családgyermek, aki aztán ezekhez a milliókhoz még jó párat hozzátett ingatlan vállalkozásai során. Tehát ebből a szempontból nekem J.D. Vance egy jó választásnak tűnt. Érdekes fordulat a filmsorozatban, hogy úgy mondjam, hogy most vele szemben egy másik ilyen self-made man jellegű figura áll, mert ugye Tim Walz egy szintén középnyugati, bár a középnyugatnak a legnyugatibb széléről, ugye Nebraska az már egészen ott a Sziklás-hegységtől keletre levő egyik utolsó préri állam, de végső nagyon tágan értelmezve ugyanaz a régió, szintén egyszerű család, szintén kis, sőt, ők egy kifejezett kisvárosból jön, mert azért Vance azért egy kis iparvárosból, volt egy faluból, csak az amerikaiak a 400 lakosú településeket is kisvárosnak hívják. Szóval volt gyakorlatilag egy falusi, aki, hát ha nem is egy ilyen látványos karrier, de mégiscsak tanár lett belőle, ugye pedagógusként dolgozott, aztán utána politikai pályára lépett, volt kongresszusi képviselője Minnesotának, aztán minnesotai kormányzó, ugye jelenleg is az. Tehát bizonyos értelemben két ilyen egyszerű sorból felkapaszkodott amerikai néz egymással farkasszemet. Érdekes kérdés, hogy ki a szimpatikusabb, vagy ki a meggyőzőbb, és kinek persze. De azért azt is hozzátenném, hogy szintén a sok éves bölcsesség szerint az alelnökök kiléte azért ritkán szokott perdöntő lenni a választásokban. Tehát lehetséges, hogy a magunk fajta ilyen, nem tudom, politikával szenvedélyesen, vagy egyesek akár hivatásszerűen foglalkozók, hajlamosak vagyunk túlértékelni ezeket a mozzanatokat. Lehet, hogy a választók döntő többsége nem ez alapján választ, de megint csak a billegő államokban akár pár ezer ember döntése is elbillentheti ide vagy oda a mérleg nyelvét. Utolsó kérdésem pedig az lenne, hogy 60 nap van még a választásokig. Ahogy beszéltünk róla, igazából nem lehet megmondani, hogy ki fogja nyerni az amerikai választásokat. Mire érdemes most odafigyelni? Milyen mozdulatokat kell figyelni? Mik azok, amik tényleg egyrészt izgalmassá teszik az egész választást, másrészt, ami akár el is döntheti ezt? Hát ez egy jó kérdés. Nyilván érdemes lesz azért megnézni a vitát, megnézni azt is, hogy a viták után kimutatható-e valamiféle elmozdulás az ilyen agregált. Ugye az egyes közvénykutatások azokat szinte nem is érdemes figyelni, de most már vannak ilyen úgynevezett agregált közvénykutatások, amelyek 5, 6, 8, 10, 20 különböző közvénykutatásnak az eredményt összegzik, és ebből próbálnak egy kiegyensúlyozottabb képet rajzolni. Nyilván történhetnek előre nem megjósolható dolgok, amelyek befolyásolhatják, akár külpolitikai események. Nyilván itt elsősorban az orosz-ukrán háborúra gondolok, vagy az izrael-gázai háborújára, vagy beavatkozására, ahol esetleg történhet valami olyan, bár nehezen tudom így most elképzelni, de nem zárom ki, valamilyen drámai esemény, ami megbillentheti, vagy meglökheti valamilyen irányba a kampányt. De ezek hiány én azt gondolom, hogy itt egy nagyon-nagyon szoros küzdelem lesz,
és ha tippelnem kéne, megint olyasmire lehet számítani, hogy a választások éjszakára nem derül ki semmi. Ezt nagyon fontos hangsúlyozni, mert sokan azt gondolják, hogy fölkelek reggel, és megtudom, ki a győztes. Ez ugye azóta nem ilyen egyszerű, amióta a levélben szavazás a részben a Covid-nak köszönhetően egyre szélesebb körben elterjedt. A levélszavazatokat ugyanis a legtöbb államban csak a választás lezárulta után lehet kinyitni. És az, amit sokan nem értenek, hogy nem arról van szó, hogy azok, akik személyesen szavaznak, elmennek szavazni, ugye november 5-én leadják a szavazatukat, mivel ugye Amerikában a legtöbb állam most már elektronikusan szavaznak, ezeket pillanatokat össze lehet adni, ki lehet számolni, ergo megvan az eredmény. De nincs, mert a levélszavazatokat ki kell bontani, meg kell számolni. Egy csomó államban még a levélszavazatok befolyhatnak akár napokkal a választás után. Ez megint, ugye, igen, bocsánat, amit nem mondtunk el, megint csak azok számára, akik nem ezzel kelnek és ezzel fekszenek. Amerikában nincs egységes választási rendszer. 50 államban 50 féleképpen szavaznak. Vannak bizonyos keretszabályok, amelyek egységesek, de a részletszabályok rettentő bonyolultak. Élő ember nincs szerintem még Amerikában se, aki ezeket mind átlátja. Tehát van olyan állam, ahol a választás napjáig el lehet küldeni a levélszavazatot. Valahol a választás napjáig be kell érkeznie a levélszavazatnak. Ez megint két teljesen különböző dolog. Van olyan állam, éppen most nézegettem, mielőtt ide jöttem, hogy ne mondjak butaságot, van olyan állam, ahol még 2 hétig beérkezhetnek a levélszavazatok a választás napja után. Ezek nem feltétlenül olyan államok, ahol ezeknek perdöntő szerepe lehet. De ugye ne feledjük, a csatatér államokban, vagy a billegő államokban, ezek is, tehát hogyha most van, mondok egy számot, 200 000 levélszavazat, és közben a személyesen vagy korábban leadott szavazatok alapján az eredmény pár ezer szavazaton múlik, akkor a levélszavazatoknak abszolút lehet döntő szerepe. Ez volt az, amit Trump vagy nem értett, vagy nem akart megérteni, szerintem inkább az utóbbi, 2020-ban, mert ugye ő akkor mondott ilyen marhaságokat, hogy tessék azonnal befejezni a szavazatszámlálást, meg hasonlók. Én nyertem. Ez nagyon tetszett nekem ez a, na most itt álljuk meg, én itt nyertem, tovább ne számolgassuk. Hát azért egy demokratikus választás nem így működik, ott úgy működik, hogy ahány szavazat van, azt meg kell számolni, akkor is, ha levélben jött. Tehát amire ki akartam lyukadni az az, hogy ne számítsunk arra, hogy november 5-én egyértelmű eredmény születik, illetve meglepődnék, inkább úgy fogalmaznék. Tehát ahhoz valakinek nagyon nagyot kéne vesztenie, hogy egyértelműen kiderüljön, ki nyert. Szerintem ez nem fog kiderülni. Szerintem pont ezekben a szoros államokban nem biztos, hogy egyértelmű eredmény lesz. Arra érdemes felkészülni, hogy akár november második feléig, végéig elhúzódhat a hivatalos győztes kihirdetése, ami viszont megint csak bő lehetőséget ad arra, hogy a vesztes megkérdőjelezze a választások tisztaságát, kimenetelét, stb. Hát itt persze nyilván főleg Trumpra gondolok, de fordított esetben a demokraták is előállhatnak természetesen ilyen kifogásokkal. Szóval zavaros, és lehet, hogy feszültségekkel teli szavazatszámlálási időszakra számítok. Péter Károlynak, a Pázmány Péter Egyetem docensének, amerikanistának köszönjük, hogy rendelkezésünkre állt. Én is köszönöm. Kedves hallgatóinak pedig köszönjük a figyelmet, ez volt a 7. a mikrofonnál Szabó Józsefet hallották, viszonthallásra, viszontlátásra.